Üdv mindenkinek, sziasztok! Nagyon rég volt már, jó, itt vagyok János, Ropi-evők, ja, meg Csabi. Nagyon rég volt már olyan adás, amikor olyan igazi csapásmérő autók voltak. Mindig vannak érdekességek, de azért az, ami ma lesz tűzijáték szinten, az hát nem összehasonlítható mondjuk a takarítógép. Ez a CLA, ez durva. Még egyszer hangsúlyoznám, tehát a Dacia Spring takarítógép, az összesen összeadtuk volna, lett volna körülbelül 47-48 lóerő. Itt azért egy picit más lesz. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Ixon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Reklámépítészeti megoldások 20 éve a G-Ban Partners Kft-től. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Mercedes-szel fogunk kezdeni, János van belőle felkészülve, mit kell tudnunk róla? Hát ez egy CLA 35 AMG, tehát a kisebb. Ugye ebben az a jó, hogy ez csak 306 lovas. Csak. Ebben az a jó? Igen. Ugye 7 fokozatú váltós, viszont összkerekes, tehát hogy én azt gondolom, hogy alapvetően a múlt heti Giuliához lehet hasonlítani, tehát hogy ez egy érdekes páros lesz. Igen, a másik résztvevőhez nem érdemes szerintem, mert hogyha... Ahhoz semmit nem lehet hasonlítani, legfeljebb... Megszorozzuk kettővel. Néha itt elmennek fel. Ilyen repülők, igen. Azokat. Úgyhogy szerintem érdekes lesz, meg ugye mentünk sok AMG-vel, azt hiszem 35-tel még pont nem, csak 45-ökkel. Szerintem sem 45-ökkel. Igen. Meg ugye 53, meg 63, úgyhogy meg 43-mal is mentünk már. Úgyhogy én nagyon várom, hogy ez a kocsi miatt megy, mert ugye a CLA, mint magyar országon gyártott autó, eleve egy érdekesség. Másrészt meg ugye ez a kisebb AMG, még ilyet nem próbáltam. Konkrétan a 29. Mercedes, és hát keresve kell. Majdnem mindenhol AMG pont ezt felirat van. Keresnem kell azt, amelyik nem AMG, igen. Na igen. itt volt egy CLS 400D. Új. Egyszerűbb lenne a AMG langlistát nézni. Igen. Néha belekerül egy-két sima Mercedes. Figyelj, szerintem azért lesz érdekes, kicsit így megragadva a lehetőséget, ha nem maragszom, mert hogy... Már a beszédre? A beszédre. Beszélj nyugodtan. Ugye? Köszönöm. Mert hogy teljesítményben például mentünk M135-ével, vagy M235-ével Mindegyike, meg 240-i M-Performance-al is. Az más, mert az még a 6 hengeres, én most az újabb 4 hengeresre gondolok, igen. Mert az, ami teljesítményben is pont ez, meg konkurenciának is ez van beállítva. Ugye az is összkerékhajtás, 306 lóerő, 2 literes turbó, tehát az nem a 45-ös ellenfele, hanem pont ennek az ellenfele, és ilyen szempontból például én nagyon kíváncsi vagyok, hogy alakul a köridő. Játszátok le, én is nagyon kíváncsi vagyok rajta. A nézőknek egy Michelin információt tudok nyújtani. Úgy maradtál, Jánosom? Nem, tovább. Ő nyert. Mehet? A gumikat én néztem. 4S van rajta. 4S, azért mondom, hogy egyébként majdnem egyformák, mert ezen is 4S van. Azért egyforma gumik vannak. Annyi, hogy... Lehet, hogy akkor akik hozták, nézik az adást? A dimenziókon van. Szerintem ez az első szerelt. Ez az első szerelt rajta? Az egyébként a másik, ami összeköti őket, hogy mind a kettő elég friss autó azért még. Tehát, hogy... Nagyon szépen. Úgyhogy de mehetsz is akkor megmelegíteni. Melegítsem meg, mi? Egy kört lazítsál rajta. Majd én melegítek ma M5-öt, hogy felszállhass vele. A hegyre. Igen. Jaj, hú, de meleg van. Nekem nagyon tetszik a formája egyébként. Nagyon. Meg azt tényleg tök menő, hogy Magyarországon gyártós. Igen. Nekem az új Ámert is marhára tetszik, mint autó, pedig nagy ugye jó formája van. Mindenki attól van kiakadva, hogy ez az új 1.33-as benzines van benne, de jó formája van, meg úgy minden úgy tök jól működött benne. Ez egy nagyon kis kellemes. Ugye a B-osztály az más, hát az A az nagyon kis, de meg ez is, tehát hogy nagyon szép szerintem bennül az összhang is, mindenféle szellőzők, stb. Itt sincs baj a váltási idővel. Rajta elektronika van. Ugye ez 7 fokozatú autó volt, azt nem mondtam talán. Úgyhogy, mert ugye a Benzinek már van 9. Aha. Egyelőre olyan kis lelkes. Abszolút. Látvára lelkes. Nagyon szépen mozog. Az szerencsé, hogy a Veloce ideje még itt van a fejemben, az 48-9 vége. Hát 48 az így lenne. Szerintem annyit fog is, így ránézésre.
Kicsit öblögetnie kell. Igen, ortolós egy picit. Sajnos, látod? Nem tudja gázzal befordítani. Kicsit várós. Lehet, hogy rád marad a feladat. Takra? A 48. Srácoknak intézek egy új vásárlást? Igen. Hát mondjuk a 840 lovas szörny mögötted az egy érdekesebb feladat lesz. Az biztos is. Olyan kultúrákat teszi a dolgát. Igen. Nem az a nagyon Semmi agresszivitás. Igen. Egyébként alapvetően ilyen ezeket tetszik. szempontból is hasonlít a Giuliára. Igen. De az is ilyen, nem túl hangosan. Na? Időmérés, első kör 47,483. Akkor másik műsort néztünk, várjál. Nem, kultúráltam, mert marha gyorsan. Bazd meg. És akkor finoman fogalmaztam. Igen. A negyedik abszolút Mercedes idő. A C43-at is megveri. Aha. A C43 második verzióját is megveri egy tizeddel. A45 S van előtte 4 tizeddel, S63 meg a GTC. Ugye, én mondtam, hogy Hülye vagy? én ez egy ilyen kis szuki. Nincs semmi csinálod alatta, de halad. Jézusom. Te előtte vért ittál, vagy? Na, Figyelj, mi lett veled? na, mi történt? Hát az abszolút negyedik Mercedes idő. Igen? Aha. Hát mondjuk ilyen piros löttyöt ittam, úgyhogy lehet, az lehet. 47 Tényleg még a vér is timmel. 47 483, hát ami ilyen M4-et, meg M3-at, meg ilyeneket megszégyenítő idő. És a Mercik között is egy darab A45 S van előtte, picivel, 4 tizeddel, egy S63, meg a GTC. Hoppá. Tehát, hogy a többit azt úgy megmosta, mint annak a rendje, úgyhogy figyelj! Mesélj az élményekről, addig nézegetek még időket. Nagyon rendben van az autó. Tényleg nagyon rendben van, annyit tudok erről mondani. Köszönjük szépen. Ez egy hosszú műsor lesz. Precízen irányítható. Az ereje, nyugodtan adhatsz gáz bármikor, nem ugrik ki alólad. Nyilván mókásabb lenne, a többet hajtana hátul, így csak olyan semlegesen elfordul. De viszont nyugodtan adhatsz gázt, kigyorsít. A váltó programozás, amiben érzek egy pici nüanszot, mert sokszor volt olyan, hogy mikor a kanyar kijáratnál rálépek a gázra, egy picit gondolkozik. Úgyhogy inkább egy picit hamarabb léptem, vagy ha tartja épp a fordulatot, akkor nagyon jól elkapja, de volt több kanyarban, amikor arra kellett egy picit várni, hogy elinduljon. De egyébként nagyon semlegesen megy, és effektív, könnyen vezethető, csak érzed, hogy azért haladsz. Tehát, hogy látványtalanul nagyon jó megy. Pont ez, hogy mi se tudtuk megítélni az időeredményt, mert olyan teszi a dolgát, de semmi nagy história. Semmi nagy duranás, csak egyszerűen gyorsan megy. Igen. Ugye mondtad, hogy a M135 i-vel nézzük össze, annál azért 8 tizeddel gyorsabb. Úgyhogy azért az, pedig az a konkurens az a hivatalosan. konkurens. János. Andiamo. És nem érzed gyengének, tehát hogy megy ez azért. Rajtprogram néztük, szép Igen. gyors váltások, tehát úgy tetszett, nagyon tette a dolgát. Nagyon. Nem tartom rossz választásnak. És a légkondi is milyen jó benne. Ugye? Egyedül ezt a üvegtetőt én nem biztos, hogy preferálnám, de ez egy más kérdés. Azért, mikor felborulsz, azon kimászni sokkal könnyebb. Jó. Te hülye! Szóval, hogy harmonikusabbnak tűnik, mint a 45. Tehát nyilván az csúcs teljesítményre még inkább ott van, meg minden, de nem biztos, hogy a mindennapi használatra feltétlen Jobb. kell az a plusz 100 x lóerő, mert ez is tök jól megy. Nagyon bizonyítós időnek tűnik azért nekem ez a 47-4. Igen. Úgyhogy pozitív élmény volt. Nagyon durva. És mondom, ez nem megizzadva, tehát hogy ezt ilyen teljesen relatíve könnyedén. Igen. Mondom, ezt beszélgettük elő, hogy azért nem is mertünk tippelni, mert annyira nem történik semmi, hogy nem tudom megmondani, hogy 47 vagy 50. Igen. Tehát azt látjuk, hogy persze gyorsan történik, tehát nem megy szarul, de Nem. hogy ennyire jól, azt meg nem tudod megítélni.
Igen, izzadságmentes, tényleg. Futómű hangolása is rendben van. Ugye most a legkeményebbre rakta, hogy beraktuk a legsportosabb beállítás, a futóművet is a legkeményebbre rakta, de ez így pont jó. Mondom, a váltó az, ami nem feltétlen minden helyzetben kívánja ezt a nagyon extrém sportosságot. Ott éreztem ha valami észrevételezni kell. Na azon kívül meg nagyon harmonikus. Nyilván, aki hátsó kerekes rajongó, ilyesmi, annak túl semleges. Aha. De alapvetően viszont nagyon jó semleges. Tehát csúszkálni nem ezt venném, de gyorsan haladni, stabilan viszont ez egy jó opció. Nézd meg szépen, elfordul és kész, pontosan megy. Lehet vele menni, igen. És ugye most küzdünk az elmelegedéssel, de nekem nem úgy tűnt, mint ami elmelegedett. Nem. És első kör 48,409. Azért egy másodperccel lassabb, mint a te időd. 31,524. Lehet, hogy a teljesítményből viszont vett vissza valamennyit. És 1,3 a két köröm, tehát a második köröm már csak 3/10 kapott. Egyébként hozzáteszem, bocsánat, de még azek is jó idők. Há, hogyne, még ezzel sincs semmi baj. Így van. Igen. Komoly kis gép. Nagyon. Ebből is van egyébként kombi, annak is nagyon szép a formája. Bizony. De már ez is gyönyörűen néz ki. Ez is gyönyörű, csak az meg még praktikusabb is talán. Tök jó. Az első körön 1 másodpercet kaptál, a másodikon már csak 3/10, elkezdett már elmelegedni picit talán, hát, nem? igen, meg szerintem kicsit bénán vezettem az elején, és így túl beerőltettem, és akkor elcsúszkáltam. Tehát, hogy igen, tehát, hogy ja, de amúgy meg marha jó kocsit. Azt néztük pont, és Csabi hívta fel a figyelmemet, hogy még az 1 másodperccel lassabb idő is marha jó időnek számítana. Igen. Kicsit a kikanyarodáson tudtam szerintem el nagyon, tehát viszonylag az egyenesre? Az mind a kétszer egyébként. Valahogy egy úgy 2-ből sikerült bekanyarodni oda, és akkor így az nagyon sokat számít szerintem. De tényleg, tehát ha valaki ilyen gondolkozik, hogy ez tetszik neki, hogy vegyen, ne gondolkozzam, mert már jó kocsi tényleg. Tehát, jó, eleve jót vártam tőle, de még... Én épp mondtam, hogy nem biztos, hogy a 45-ös megéri azt. Igen, hát ez mindennapi azt. Most az eredmény is azt mutogatja, hogy... És tényleg az a teljesítmény, amit mond Csabi, hogy ha picivel többet hajtana a hátul, akkor még egy picit játékosabb, de így meg olyan megabiztosan tudsz vele bármit csinálni. Igen. Hogy visszajön az árnyék. hogy szerintem tényleg fergeteges. Egy picike pihenő, és akkor még pár száz lóerőt bepakolunk a műsorba, és folytatjuk már is. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Reklámépítészeti megoldások 20 éve a G-Ban Partners Kft-től. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Xon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Látogatószámlálás, 95% feletti pontosság, nagyvállalati referenciák az Xperion-tól. És akkor egy újabb M5, azért ezt szerintem most már a BMW M5-ökkel is kezdünk úgy lenni, mint az MX-5-ökkel, hogy ez a szín, ez a fajta, ilyen izével, kerékanyával még talán nem volt. Jánoshoz fordulok, ha jól tudom, te tudsz most többet erről a kocsiról, tisztán látszik rajta, hogy full széria. Igen, abszolút, tehát teljesen széria, minden eleme. Tehát már a motorháztető is ugye, elég érdekes. Ugye egy fullos G-Power tuning van benne, most jelen pillanatban 840 lóerő és 1000 Nm. Ezt halkan is, vagy nem halkan, hanem még egyszer, 840 lóerő és 1000 Newton. Csak hogy kerek legyen a szám. Hogy előre tudjon menni. Igen. Ez ami nem gyorsul, hanem arrébb húzza a földet maga alatt. Ezt úgy tudták elérni, hogy már a turbó meg intercooler is ki van cserélve, tehát hogy nem a széria dolgokkal van. És hát ha ránézel, az is kiderül, hogy nem a széria futómű van alatta, egy kávé futómű van alatta, nem a széria felnék vannak, hanem ugye a 20-as a legnagyobb, ami erre kérhető, ez a 21-es van. Meg hátul is. Szélesebbek is a gumik, és hát ugye még hátra került egy ilyen spoilerke is. Hogy... 4-es van rajta, ugye azt tudom, és még vettetek észre ilyen apró érdekességeket, hogy még légterelők is karbonból vannak, ami elég érdekes. Hát mindenféle
vagy van légterelő, amit nem látsz, az is karbonból van. Tehát ugye az egész autó ilyen csoda, tehát hogy az a szint. Én egy kicsit a 4-estől félek, ezért mondtam Csabinak, hogy mivel ő a gyári Fahrer, menjen ővel először, mert ugye 840, meg főleg az 1000 Nm, hát a 2 kör alatt így megolvad rajta a gumi. Azt azért meséljük el a nézőknek, hogy most egy nagyon meleg napon vagyunk, nem mértünk még hőmérsékletet, de bőven 50 fok fölött van az aszfalt, és most már elkezdett ez hátránnyá válni? Hát azt vettük észre, igen, hogy még ezek a gumik is azért kicsit a második körre már túlmelegednek egy kisebb autón is. Tehát egy ilyen teljesítmény, ilyen súly mellett meg aztán végképp. Tehát azért itt közel 2 tonnáról beszélünk. Ugye ennek az autónak az alapja egyébként egy M5 Competition volt, az LCI, tehát az aktuális kiadás, ami szériában is 625 lóerő. De hát ugye hallhatóan ebben még került azért 1-2 lovacska. De ugye olyan szempontból abszolút bízom benne, hogy tényleg azért a G-Power nem ma kezdte egy nagy neves cég, tehát nem csak egy kis szoftver és akkor minden jó lesz, hanem tényleg még a tulaj azt is mondta, hogy ez még nem a végső stádium, mert majd az autó megy ki, mert van még egy ennél átfogóbb csomag, csak az egy hosszabb beavatkozás, mert akkor hajtókarokat, dugókat, mindent cserélnek, és akkor még lehet egy picit azért alakítani, hogy ne torpanjon ekkorát, igen. Csabi, volt azért itt már 800 lóerős, volt sokféle M5, és azért az időeredményünk azt mutatja, hogy a sima alap Competition a legjobb. Hogy vársz egyébként olyan időt ettől a kocsitól, még mielőtt beleülnél, ami felveszi a simával a versenyt? Várok. Nagyon nehéz hova tennem. Ugye más méretű gumik, más futóműbeállítás. Nem tudom, hogy mennyire egyenes vonalra, mennyire kanyarra van beállítva, nem tudom, hogy a gátlókkal mennyit foglalkoztak, hogy forduljon, hogy ne forduljon. Tehát nem tudom, hogy mennyire alapon áll az autó, vagy mennyire van behangolva. Az biztos, hogy az alapösszetevők benne vannak, csak hogy ez oda van-e állítva, amire nekünk itt szükségünk van, ebben nem vagyok biztos, és emiatt azért egy kicsit tartással vagyok ilyen irányba. A gyári autó az egy nagyon harmonikus, amennyire ebbe a kategóriába harmonikus tud lenni, de nem tudom, hogy ahhoz képest ő hogy áll. Biztos, hogy ha mindent be lenne lőve, akkor fölötte kell lennie. Jó. Ennyi. Akkor most szerintem ez a gumi, ugye ez már nem ez a teljes, mert a Competition-en az egy jóval jobb sportgumi volt. Tehát ez a teljesítmény szinthez már nem ez a gumi már nem elég. ideális. Hát de ugye itt már csak semi-slicket tudsz. Csak versenypályán. Semi-slicket tudsz rárakni, csak az meg utcára nem jó. Tehát ugye az úriember, aki az autó tulajdonosa, mondja, hogy neki ez családi autó is. Persze, tehát megkérdeztem, hogy miért nem M5 CS, és mondta, hogy hát mert a gyerekek nem férnek be hátra, stb. Mert ugye annak hátul is ilyen kagylósított ülés, stb. Elől ugye kagylóülés, stb. Tehát, hogy neki azért a Competition a kiindulási alap. De hát pont ezért mindennapi használatra egy semi-slick viszont már erős kompromisszum. Akkor nincs játék, hanem Csabi, melegítesz, vagy rögtön rajtolsz? Nem, mindenképp melegítesz. Majd meglátjuk, mennyi marad még. Jó. Meglátjuk, mi akkor utadra engedünk, és nagyon drukkolunk. Szerintem 4 VD-ben, nem 2 VD-zünk. Hát szerintem is, az eredményre menj rá. Addig én kinyitom a listát, és azért megnézzük azokat az ijesztő időket, amiket produkáltunk korábban. Hát mert az most egy másik liga. Hát most nagyon elő kell lennem. Hát 45-357 a Competition. És a következő M5-ünk az egy 46-0, aztán van 46-2, aztán van AC Schnitzerrel 46-6, Nerpellel 46-7. Eddig tartanak az M5-ök így első ránézésre. Milyen érdekes, hogy ilyen autókra azért a lelátóra felültek az emberek. Nem is, mert valaki kereket cserél. Azt folyamatosan. Kerékcsere az megállás nélkül megy. Ez a... Kevés olyan autó van egyébként, ami az autópálya alapzaját felül tudja írni, de ez az. Hát meg ami ott tényleg igazából csak azt várod, hogy mikor emeli el. Nem? Olyan sebességig kilő, és akkor úgyhogy az kéne, hogy... Fast and Furious a stílus, tudod, hogy
Föláll ez, mint Vin Dieselnek 2 kerékre? Én emlékszem, a 750-es volt a Tuning Cabriolet, amit... A legerősebb az 800 volt, amivel mentetek eddig, az kerek 800. Úristen. Tehát ez most egyébként a legerősebb M5, amivel megyünk. Tehát érdemes az egyenes elején gondolni rá, hogy fékezni Igen. kell, mert már... Jézusom, pedig tolja az elejét nagyon. Csak hát ha rárúgsz a gázra, akkor már nézzük, már most fölfestette a kerekét. Atya világ. Hát igen, meg nem csak a 840 lóerő, az 1000 Newton. Tehát az hogy bírják ki az alkatrészei? Hát, túl van ez méretezve, Igen? eléggé. Hát tudjuk is, hogy ez a motor alapban is többet tud. Tehát ilyenkor nem lennék kardán, féltengely, meg semmi nagyjából. Mielőtt megjelent ez az M5, azelőtt azt hiszem évben beszélgettünk egy BMW MS mérnökkel, és mondta, hogy hol tesztelik a prototípust, és 3-2 alatt már simán gyorsul 100-ra, tudod? De bátran megy vele, te jó Isten. Battog egy kicsit. Na most fogunk napba nézni. Egyenes közepén fékezni kellett. Annyira megjött. Kicsit ugrál a kocsi. Igen. Most is lefele leugrott a... Igen, lett is egy kis füstakeréktől, igen. Na, eltolja az órát. Én azt mondtam a melegítésnél is. Jézus. Nem. És tolja az elejét, igen. Azt mondom, ez a gumi kevés rá egyszerűen. Erre a használat. Ettől függetlenül azért marha gyorsan történik meg, Persze. tehát hogy biztos, hogy komoly lesz az idő. Jó, meg hát végignézed belső kamerában, hogy mit fejel a hogy kormányt. mit fejj meg a kormány. Mert én is meg fogok izzadni. Már látom. Azt a rohadt életbe. Most kb. Olyan, mint a felszáll. Hát megint meg is mozdult neki, igen. A második köre az nem lesz jó. Igen. Rosszul jön le a rázókról. Igen, lepattan a kocsi a rázókról, igen. Azt a rohadt életbe. Agybeteg. Kicsit erős. És első kör 46,201, összidő 1 perc 28,136. Az AC Schnitzer előtt van 2 körön, pár ezreddel, és 1 körön pedig a negyedik BMW és a harmadik M5. Tehát van a 45-300, van a 46-0, meg ez 45-200 és 45-200. Tehát még egy fél tizeddel arrébb van egy 2018-as M5. De szerintem egyébként az AC Schnitzer volt a 800 lóerő, ha jól emlékszem. És annál meg azért 4,5 tizeddel gyorsabb. De továbbra sem tudja még megközelíteni se az alapot. Hát az a... Nagyon érdekes. A negyedik BMW idő nem tudja megközelíteni a sima Competition-t, mert annál 9 tizeddel lassabb, viszont a harmadik M5 a 2019-es változatnál 2 tizeddel, másfél tizeddel lassabb, viszont a másik 800 lóerősnél, ami a Schnitzer volt, annál meg 4,5 tizeddel gyorsabb. Tehát, hogy a maga ligájában egyébként jobb, de a szériánál meg nem. És azt láttam, hogy hát főleg Jani hívta fel a figyelmet, hogy nagyon sokszor füstölt a kerék, majd lepattogtál rázókról. Igen, egyelőre nem volt teljesen harmonikus a viselkedés, úgyhogy kanyarokban nem volt meg úgy a tapadás, amit szerettem volna. Tolta az elejét picit? Van, amikor azt tolta, ha meg gázt adtam, akkor van, ahol éppen betapad, van, ahol meg elcsúszott a hátulja, hiába összkerékben van, ugye 4WD-ben mentem, elvileg az a leggyorsabb, de így is van, amikor el kellett venni a gázt, tehát hogy elég darabosra alakult. Aztán mikor egy picit egyenest fog, vagy pici tapadást talál, akkor utána kilő, mint a űrgolyó. Azt néztük, hogy az első körben majdnem az egyenes felénél már fékeztém, annyira gyorsan megjött a dolog. Muszáj, és már ott is 140 fölött van. Tehát, hogy nagyon megy, és így is a sikánban, mikor ráfordítottam, a hátulja elúszott. Az első körben még éppen, hogy a másodikban sokkal jobban. Tehát, hogy még a hátsó tapadással küzdöttem, nekem az nem volt az igazi. Ahhoz még több kell, azért ezek nagy kerekek, ezek nem melegszik olyan hamar túl, ennek kicsit több hő lehet, hogy nem árt,
nyomásba kéne picit lejjebb menni, de most nem volt meg a tapadás. Az autóban irgalmatlan potenciál van. Maga a vezethetősége teljesítmény szinten az sokkal jobb, tehát az nem ez a chip tuning feeling, hanem tényleg jól jön a teljesítmény, de bitangerős, mikor elindul. Úgyhogy egyelőre egy kis tapadás kell, és így a darabosságot lefaragni belőle. János? Vigyázzon magára, legyen szíves. űrrakéta. Hát azt láttuk. Azt láttuk, ahogy megindul. Fú. Eszement. Űrrakéta. Csörög, csattog, Belül is hallani a lefújható szelepeket. Egyébként az jó, hogy az első kereke is szélesebb, nagyon jó, be lehet vele fordulni. De azt nézegettük, hogy azért még a második körben is voltak olyan kanyarok, bár nyilván ez a tempótól is függ, hogy azért mintha megtologatta volna az elejét. Egy picit. Igen. Nem, nincs ott a tapadás, ahol kéne most per pillanat. Jani folyamatosan azt mondta, hogy látta a körödet, hogy nem elég ez a gumi. Erre. Utcára oké, erre nem. Nem tudsz vele mit csinálni. Igen. Tehát olyan irgalmatlan erős. Annyi tempót szeretnék átvinni vele, hogy menjünk. Hogy az meg már átesik a gumi határán. Hozzátéve, hogy utcára szerintem nagyon nehéz lenne ennél jobbat rárakni. Hát valószínűleg nincs, igen. Tehát egyszerűen, hogy használható is maradjon az autó, per pillanat ennél nem nagyon van jobb választás. És ugye mondtad, hogy nem tudod, hogy milyen a beállítása futóművileg, mennyire fordult úgy, ahogy szeretted volna. Lehetne rajta faragni? Mondom, hogy abba van. Az hiányzik egy kicsit nekem, hogy jobban forduljon. Aha. És azt meg és hogy ki lehessen gyorsítani. Tehát a hátul nagyon hamar elérte a kanyarba a határát. Értem. És szerintem ott csúszik el a köridő, hogy nem tudok úgy ráfordulni az egyenesre, mint ahogy szeretnék, mert a gázt adok, elúszik. Aha. Hátul biztos, hogy azt nézegettem az első kanyarokban, hogy olyanokat haigáltál rajta. Próbáltam határozottan menni, hogy ne ott vesszen el az idő, de bárhol el tud úszni egyébként, még 4VD-ben hát is. Gondolom ezzel a teljesítménnyel itt nincs kérdés. Tehát, hogy... De hát egy pusztító. Hát eszement. Hát meg azért, amikor 46 másodperc alatt körbeértek, meg 45 alatt, akkor azért ott már mindig van baj. János szép óvatosan. Muszáj, mert mondom, nem fordul akkor át, mint kéne. Igen. Tehát azért mondom, hogy ez inkább egyenes vonalra van belőle a futómű sajnos. Biztos, hogy kanyarban ennél többet ki lehetne belőle hozni. Aha. Mondjuk cserébe egyenes vonal van belőle, az egyenes vonalban jön is úgy, hogy nem érted. Tehát még láttad a 140-et? Ja, simán. Igen. De hamar fékeztem, hogy tuti elforduljak. Hogy biztos leforduljak. Annyira nem vagyok vagány. Csökkör 46,979. Összidő 1 perc 29,148. Az kereken 1 másodperc. Igen. Itt meg 7 tized és az meg 7 első. tized, igen. Akkor ahhoz képest, hogy mennyire, de nem annyival lassabb, mint amennyire tisztelősebbnek tűnt a tiédhez képest, mert tiéd egy agresszív kör volt, ez meg ilyen nagyon szép kultúrád. Több különbséget vártam volna. Aha. $46,200, azt a kurva. Egy ilyen luxus Egy luxus limuzintól, igen. Ahhoz képest, hogy nagyon-nagyon kulturáltan megtiszteltél mindent, szerintem nem nagy különbséggel 7,3 kaptál a két körön. Főleg, hogy az új körben tök kulturáltan mentél be, de hát alattad is azért botrányosan nézett ki. Inkább ilyen birkózó verseny sajnos. Én jobban szenvedtem az elejével, mint amire számítottam. És tényleg az a furcsa, hogy ha végre egyszer el tudod fordítani, akkor meg nem szabad ész nélkül belenyomni a gázba. Tehát, hogy igazából egy ilyen furcsa összhangja van az autónak, meg kéne szokni, meg nekem az volt még a furcsa, ami Csabi is, hogy megcsúszott a sikán, vagy nagyon orra dől féktávol, és elkönnyül és ha bármikor akkor bekormányzol, akkor már ott elúszik bejáraton, még gáz nélkül. Túlságosan valahogy a féktávokon túl. Ez egyébként gátlóállítás, tehát ezeken, hogyha itt
egy fél napot dolgoznánk, igen, sokkal többet ki lehetne hozni az autóba. Tehát benne van, ez az, amit igen, az elején mondtam, hogy a komponensek megvannak, szerintem mint egy fél napot kéne a setupon dolgozni, és akkor így sokkal többet ki lehetne hozni vele. Alapvetően az, hogy a két autó között 1,2 másodperc van csak, az nekem nagyon meglepő. Hát ez azért van, mert ugye azzal nem tudtátok kiautózni az igazat, azzal meg közel. Ahol fékezni kell, annak onnan indulna a buli. Végre összeszedni magát, na akkor menjünk. Azt már fékeztek. Igen. Srácok, köszönöm szépen nektek is, hogy itt voltatok velünk, de jövő héten természetesen újra lesz Laptiming, addig Insta, Facebook, YouTube. Jövő héten találkozunk, sziasztok! Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Professzionális küzdősport és fitness felszerelések a BP Fight-tól. Sütőipari gépek forgalmazása és szervizelése a ProGape Goldex Kft-től. Ülj be te is versenyzőink mellé, és éld át a száguldás különleges élményét a Hungaroringen. Jelentkezz a Phoenix Motorsport elérhetőségein. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Laptiming adásokról sem.